film elkészítését támogatta az Erdélyi Túrák magazin, amit megtaláltok az újságárusok polcain, vagy meg is rendelhetitek kedvezménnyel. Az embernek olyan érzése lehet, ahogy nézi a filmet, mintha tényleg a gyűrűk urabeli völgycukoly környéke elevenedne meg. Mesebeli zsubtetős házak, birkanyájak, varázslatos hegyek, völgyek, dombok, szurdokok, vízesések. Most erre a környékre szeretnénk elkalózolni benneteket a torockói hegyek mélyén, ahova kevés turista jut el. Általában a torockói hegységről is csak torockó jut az embereknek az eszébe, vagy a székelykő, de elképesztő, hogy mennyi rejtett, csodálatos helye létezik ennek a hegységnek. Bízunk benne, hogy a filmünk hatására nem csak torockó épített örökségét tekinted meg, hanem veszed a fáradtságot és felmész a hegyekre, hegyekbe, onnan tekintesz le a mély völgyekre, felkeresed a torockói hegység csodaszép vízeséseit is. Mi most a legyező vízeséshez kalauzolunk el benneteket, egy olyan szurdokba, ahol három patak egyesül, majd eltűnik a föld alatt, és már az aranyos völgyébe bukkan elő, ahol a patak neve Alsó-Szolcsvai búvópatak. Hát ennek nem kell zuhanyoznia este szerintem. Mert hiába van rajta gumicsizma, azt nézem, hogy abban is belefolyik a víz. Ugye? Hát meg azok is csak simán bakkancson vannak. Hát figyeljetek, így nézve ugye a csajszit, ahogy látjuk, mennyi lehet. De 30 méter ez lazán van, meg a felső egy 10-es, 40 méteres a vízesés. Hát Sárikának egyszerűbb dolga volt, mert szandiba van, belement a vízbe és kész. Van egy nagyon szép kis medence, ahonnan zúg tovább a patak.
Úgy kellett volna lefilmezni, hogy jövök. Hát itt vagyok a Alsó-Szolcsvai búvópatak felső nyílásánál, ahol beömlik, eltűnik, hát nem semmi, halljátok. Hú, le vagyok izzadva, mint egy ló. Hát nem egyszerű átjönni itt a nagyköveken, Dóri is gondolkodik. Neki meg ráadásul jóval rövidebb a lába, mint az enyém. Oké, jó van, egyik cipője kicsit vizes lett. Hát igen, ő nem ugrik át úgy, mint én. De nem baj, ügyi volt. Ügyes voltál, kicsim? Beázott a cipőd? Nem. Akkor jó.